Finom kis kezed az én kezemben, többé soha el nem eresztem. Így megyünk az oltár elé kettesben, te vagy a fény az életemben. Egymásra nézünk, csillog a szemünk, e szemekben látszik szerelmi hevünk. Nem árt nekünk semmi galádság, nincs más hátra, mint az örök boldogság. Ezekkel a szavakkal kérte meg szeptember 24-én szombaton délelőtt 10 óra tájékán Holzer László kedvese, Aladzsics Anna kezét. A hölgy igent mondott, és itt be is fejeződhetne lányregényünk. De hogy a ceremónia milyen körítés mellett zajlott, az nem mindennapi történet, úgyhogy még folytatnánk egy kicsit. László ugyanis foglalkozását tekintve tűzoltó, és a lánykérés nem a legszokványosabb módját választotta. Parancsnokával, kollégáival, rokonaival, sőt még szomszédaival is összebeszélve megszervezte, hogy egy tűzoltó létrán a 4. emeletig felemelkedve kéri meg párja kezét. Habatortán természetesen, hogy a leendő arra az egészből mit sem sejtett. Én nagyon meglepődtem. Először hallottam már korábban tűzoltóautó szirénát, gondoltam, hogy csak itt mennek a városba, és utána egyre jobban hallottam, hogy itt zajonganak, és akkor néztem ki az ablakon. Nem számítottam rá, tényleg nagyon meg volt minden részlet szervezve. Körülnéztem, akkor láttam először a családtagokat, integettek körbe, és utána láttam, hogy a Laci a létrán már jön fölfelé. Néztem, nagyon tényleg nem tudtam szóhoz se jutni, hogy most mi lesz, de valahol már sejtettem, hogy itt valami történni fog. A különös látványosságra sokan gyűltek össze az utcán. A létre magasba emelkedett, László pedig 10 méter magasságban elmondta a verset. Anna persze igent mondott, és ezután megszólaltak a szirénák, a gyűrű pedig a helyére került. Ezt a Youtube-on láttunk egy ilyen hasonló lánykérést, ott létráról csinálták, sima bűzlós létráról a másodikon. Aztán gondolkodtam, ha tűzoltójuk, akkor lehetne egy sokkal jobb, minél jobbat megadni Annának. Mit szólt ez a vezetőség? A parancsnok rejében beleegyezett, áldást adta rá, és le kellett írni a szolgált és benne volt minden, azt a bármi mehet. Alapvetően a tűzoltóság történetében volt már ilyen jellegű lánykérés, Baján nálunk még nem. Én mindenféleképp örültem ennek, hogy ebben gondolkodnak, és talán hagyománya is lehet ennek. A show-nak ezzel még nem volt vége. László ugyanis a kosaras autóval le is hozta mátkáját, de előtte még fakultatív programként megmutatta neki, milyen is 7 emelet magasságból a város. A földre szálláskor hatalmas ováció fogadta a friss jegyeseket. A kollégák jó kívánságaikat, de egyben részvétüket is kifejezték. Gratulálunk neki! Sok sikert a boldogságához! Én őszintén sajnálom. Ebben cipőben járok én is már 10 pár éve egyébként. Szerintem nagyon ötletes volt meg. Jó. Nyilatkozatodnán nem kell majd otthon magyarázkodjál? Nem kell. Ki kell vágni. Nem kell. Hál' Istennek én úgy választottam, hogy nem kell magyarázkodjak. Hogyan sikerült ezt egyáltalán megvalósítani, hogy ez titokban maradjon? Ezt nem tudom, ez tényleg nagyon nehezen. Nem tudom, hogy csináltad, de ügyes volt. Általában nálunk bent itt a csapatban, hogyha valamit 2 ember tud, azokból titok nem nagyon szokott sikerülni. De ez valahogy jó megoldotta. Nem tudom, hogy mióta szervezi. Szerintem nem olyan nagyon rég, az volt a szerencséje. Azért nem derült ki a dolog. Én amióta itt vagyok a tűzoltóságon, ilyen még nem történt Baján. Hát örülök neki, hogy végre egyszer egy fiatal kollega ezt megtette, illetve hát várjuk ugye egymás után most már a fiatal kollégáknak ezt a tettét, mert úgy hallottam, hogy lesz még a tűzoltóságon 1-2 ember, aki rászánja magát talán a nősülésre, mert most már nagyon hiányzik 1-2 lakodalom itt a kollégáknak, hogy mulathassunk egy jót. És remélem, hogy egyre többen teszik le ez mellett a voksukat. Sok kell akkor esetleg a nászi szakán is segítségre siet a koreográfiával? Persze, tehát a kollégák nagyon szívesen segítenek, ezt mindig mondjuk, és van fiú gyerek, lánygyerek is minden kollégánál, tehát tudunk bármibe segíteni. Én nőtlen vagyok, én nem... Követendő a példa? Hát nem tudom. Tehát ilyen tradicionálisan mindenképp ez egy jó megoldás, valamilyen szinten követendő. Mi lett volna, ha riasztásotok lett volna közben? Akkor megyünk. Akkor mindenképpen. És mi lett volna lánya? Hát ez jó kérdés. Visszatérünk és újra megkérjük, vagy megkéri a kolléga. Amerikai kutatók szerint a házi munka, tehát ahol a
elektromos gépek működnek. Elektromos gépek működnek, nem jó a férfiasságra, tehát minél jobban mellőzzük a házi munkát. Ezt én már 17 éve tudom, ez nem újdonság, baszki. Látod, ezért dolgozok én benzines láncfűrésszel. Szétdarabod a újtarakat. Nekem teljesen mindegy. Bajai darabolós. László akcióját mindkét család is értékelte. Azt mondta, hogy kétszer jobban megnézni. Nagyon komoly. Kívül kövek vannak benne, és akkor belül ilyen kis kockás mintás. És a gyűrűdet? Szép. Ja? Nagyon szép. Van beleidben, van valami víz? Nincs. Anyuka, mit szól ez a váratlan eseményhez? Hát, nagyon meglepődtem, de látom, hogy nagyon sikeresen megszervezte Laci, nagyon ügyes volt, és hát nagyon örülünk. Hát ez Valami hasonló szituációra számoltak, mivel tűzoltók? Hát igen, nálunk az Anna apukája is tűzoltó volt, úgyhogy ez egy nagyon plusz. Esetleg önt is így kérték akkor meg? Nem, sajnos nem. Az is szép volt, az is szép volt, úgyhogy akkor az is meg volt rendezve. Igen, szép volt az is. Csak hát nem kosárral, hát tette földszintla. Nem vettek értett kosárra. Így van. Hát a Laci az egy ilyen fiú. Egy hős szerelmes. László testvéröccse Csaba egyelőre nem gondolkodik azon, hogy kövesse bátyja példáját. Akkor követed a Laci példáját? Ajaj, az jó kérdés. Először mennyecskét kéne találni hozzá. De amúgy ragadós lesz a ceremónia, vagy te más szakmában utazol? Hát én festő szakmában. Majd az alapján valamit összehozom. Hát azt én tudja gondolni, állványról kéri meg. Nem tudom. Azt én tudja gondolni erre a választ. Hát az jó kérdés, majd utána nézek. Még nem tudom. Mindig mondta a Laci, hogy majd egy tűzoltós lánykérdés lesz, én meg poénkodtam, hogy nem, hát úgysem. Aztán most végül is csak összejött. Igazából ilyenre nem számítottam ennyire fantasztikusra. Mindenki, de az volt a legjobb, tudod, mikor mindenki drukkol fönn. Igen, mondott, és mindenki tapsol. Igen, itt mondták a többiek, hogy körbe állták a nézők. Én igazából csak a családtagokat vettem jobban észre, akik itt integettek, de hát kíváncsiak voltak, persze, ilyet nem lehet minden nap látni. És szerintetek ragadós lesz ez a példa itt Baján? Nem hiszem. De ilyen nem lesz, de tűzoltós lánykérés biztos, hogy lesz. Tehát ilyen, mint ez, mint a miénk, ilyen még egy nem lesz, de biztos, hogy lesz még hasonló. A lánykérések szempontjából a tűzoltó parancsnok is bizakodó. Az állomány összetételét, hogyha nézzük, akkor mindenféleképp nagyon sok fiatal tűzoltónk van, és nagyon örülök annak, hogy alapvetően ugye a Laci úgy döntött, hogy ezt a kapcsolatot komolyabbra fordítva, és lánykérés, majd későbbiekben házasság is követi. Úgy gondolom, hogy egy páron még előtte vannak. Látta a felvételt, illetve hallottál róla szakmailag, ez egy nagyon jól megkoreografált lánymentés volt? Fényképeket láttam, én úgy ítélem meg, hogy igen, legalábbis a mennyasszonynak tetszett. Nagyon jó volt fönt, főleg amikor felmentünk az épület fölé, rá lehetett látni az egész városra, annyi, hogy nagyon inogott egy kicsit ott fönt, de nagyon jól éreztem magam, nagyon szép volt.